Szia! Kelemen János vagyok Brassóból, és azért vagyunk most itt Zernyesten, hogy megmutassam neked a kis vándorszekérházainkat, amelyeket mi gyártunk itt Brassóban, Erdélyben. Ezek kis 15 négyzetméter alapterületű, 2,5x6 méteres házikók, tehát ilyen kis tiny house-ok, amelyekben egészen nyugodtan télen is meg lehet szállni, amint a mellékelt ábra mutatja. Itt jelenleg egészen hűvös van, és havazott is a napokban. De ez nem akadályozta meg a vendégeinket, hogy itt eltöltsenek egy pár éjszakát. Ezekről a házacskákról azt kell tudni, hogy azért választottuk a vándorszekérház formát, mert megfigyeltük, hogy a napjainkban a turisták egy új élményt keresnek. Nem csak kimondottan egy egyszerű szállást, hanem egy élményt, és ezek a kis szekérházikók igazán ezt nyújtanak mindenkinek, egy új élményt, amelyre emlékezni fognak sok év múlva is. A vászon, amelyet a szekér tetejénél használunk, az egy tengerészetben használt anyag, nagyon strapabíró, nyilván a nyílt tengeren erős szél, a sós levegő és nagyon rideg körülmények uralkodnak, és ha ott helytáll, akkor egészen biztosan a szárazföldön is ki fogja bírni. Amúgy 10 évet garantálja a gyártó, hogy megtartja a minőségét. Ha tovább jövünk, akkor itt láthatjátok a kerekeket. Tehát ezek a kerekek igazi szekérkerekek, és egy szekérkészítő mester készíti őket. A szekér teljes súlya az ezeken a kerekeken áll. Tehát, hogy nem csak egy dísz, hanem egy igazi kézműves termék. Gyertek, menjünk be, nézzük meg, hogy néz ki bentről a kis szekérházunk. Itt már is fogad minket egy bejárati ajtó, ez egy házaknál is használt 68 mm-es profilú ajtó, és akkor már itt is vagyunk bent a kis szekérházunkban. Ez az alvó rész, itt van egy nagyon tágas 1,80 x 2 méteres ágy, ahol akár egy család egy gyerekkel is elalhat, a szülők és a gyerek, de ha netán nem férnek el, akkor itt van ez a kis nyugágy, pótágy, amely ággyá alakítható, tehát amennyiben szükséges, és van még egy gyerek, vagy esetleg 2 gyerek összesen, akkor ebből egy kényelmes kis ágyat készíthetünk a gyerekeknek. Továbbá mindez a gyönyörű panorámás ablak előtt történik, és ha kinéztek az ablakon, akkor láthatjátok, hogy itt nagyon szépen látszanak a zernyesti hegyek, az a Bucsecs a háttérben. A szekérházaink nem csak azért állnak kerekeken, mert ez megkönnyíti a telepítésüket, hanem azért is, mert így egy igazi élményre számíthat az, aki megszáll bennük. És mivel maximális komfortot szeretnénk nyújtani a turistánknak, így még van 2 meglepetés ebben a kis szekérházban. Az egyik ez a kis konyhasarok, amelyben található a hűtőszekrény, mikro, kávégép, vízforraló, illetve a kagyló, továbbá a tároló, fiókok, meg más tárolóhelyek. Ezen kívül van benne egy teljesen felszerelt fürdőszoba. Tudom, hogy hihetetlen, de ez egy olyan szekérház, amelyben fürdőszoba található, és amint ti is látjátok, emögött az ajtó mögött vár ránk a zuhanykabin, egy kis kagyló és a WC. Remélem tetszett ez a rövid bemutató, amennyiben további információra volna szükséged, kérlek látogass el a www.nest-wagons.com weboldalra, várom, hogy vedd fel velünk a kapcsolatot. Szia!